sziasztok, én Dani vagyok. Ebben a mai videóban, amit megértek, a cipő unboxing. Most kezdjük el. Először is ez egy Nike cipő, az van ráírva, olvassatok el. 9000 forint volt, az van ráírva. JR Nike Bravate 2 egy Ice. Szóval 4G, 36-os, mert annyi lábam, és itt vannak az a bla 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 papírok, garancia papír, ezek nem is érdekelnek, ugye? Szóval, várjatok egy percet. Oké, itt vagyok, csak be volt kapcsolva a tévé. Igen, itt vannak, ugye? Jól néz ki, nem? Itt van, ez egy Nike cipő 36-os, ahogyan mondtam, 9000 forintért vettük, szerintem nagyon jól néz ki, megéri minden. Szerintem, ha szerintetek is jól néz ki, dobjatok egy lájkot, az mindenképpen. Itt van a másik párja is. Igen. Maga a doboz úgy néz ki, így volt benne. Igen, és szerintem ilyen a talpa is. Ilyen. Szerintem bőven megéri. Ja, és most kaptam nem régen egy telefon, és azt is unboxingolni fogom ebben a videóban egy vágás után. Úgyhogy nem sokára jövök. Na hát újra itt vagyunk, és itt van a telefon. Ott meg kinyitódott hátul mögöttem az ajtó, de nem baj, mert anyukám benn van a WC-n, de hogy visszatérve, itt a telefon, nyissuk ki. Nyitjuk, akkor találunk még egy dobozt. Ez egy Blowpunkt 5 szoros, Android SL04, és felsorolom, hogy miket tud. Ja, ezen van. Itt van egy 5 szoros, 1,3 GHz-es, 4 magos, 8 megapixel hátlapi kamera, Android 7.0 van, és 8 GB belső tárolás, 1 és 1,5 GB RAM, és van Wi-Fi, GPS, Bluetooth, minden, ez is rajta van közben. Pontjuk is ki a dobozt. Na hát, szóval tűnik velünk legelőször is a telefon. Itt van ennek az arany a hátulja. Először miután kibontjuk, találkozunk itt a telefon. Mivel megpróbálunk bekapcsolni, de nem tudjuk, mert rajta van, nincs benne az akkumulátor, gondolom. Fordítatom, hogy lássátok. Igen. Itt van egy ilyen, nem tudom mi, itt a tok, amit írtak is hozzá, hogy lesz. Itt van egy ilyen, és jaj, kaptunk hozzá egy ilyen üvegfóliaszerűt, és itt az akkumulátorunk is. És várjatok, kiizélom. Okés, és itt van meg hozzá nekünk a fülhallgató is. Na szerintem rakjuk is össze a telefont, hogy először megkeressük, hogy hol jött. Itt van, megfogjuk. Nem. Mindjárt. Jó, igen, megvan. Igen, szépen lassan lepattintjuk, és itt van. Megfogjuk szépen, és beleraktuk. Akkumulátort, utána ráhelyezzük a átlapi izét. Én tudom, hogy milyen vagyok, lejtem egyből és összetörik, úgyhogy rárakom a tokot. Ezeket szépen megfogom. Hol van? A töltő izéje. Hová tűnt? Ja, megvan. Itt van csak.
előtte mielőtt kiunboxingoltam nektek, belenéztem, hogy mi, hogy van, aztán kimaradt a töltő is. Ide rakjuk bele, és kész egy töltő. Utána ide fel tudjuk tenni, és kapcsoljuk is be a telefont. Na, be is kapcsolt, blowpont. Jó, fülhallgató is itt van. Ezeket szerintem amondó vagyok. Elpakolom őket, igen. Nem kellenek, belerakhatjuk. Mehet bele. Ez is mehet bele. Igen, jó. Igen. Megfogjuk szépen. Rátesszük a dobozt. És visszatesszük a dobozába. És ennyi. Ja, igen. Elfelejtettem mondani. Most ez az, amikor vettünk hozzá egy kártyát, meg minden. Jó. És elfelejtettem a pingodot egy percesebben. Na, szóval, visszatérve, itt a kártya, ja, megvan. Jó, egy vágás után jövök, mert beaktiválom meg minden. Na, itt vagyok, közben töltöttem le pár játékot, a Kiss the Buddy-t, a Bovmestert, a Hilcingot és a Flash-oját, rajta van már a Weber, mindent ráraktam, frissítettem is, 15 óra 42 van jelenleg, a telefon jelenleg 55%-on áll, és ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!